1800-as évek elején eredetileg a béke napjának ünnepe volt, és onnan alakult át anyák napjává. És én azt hiszem, hogy ez nem véletlen, hiszen az anyák a családban a békét, a nyugalmat, az összhangot teremtik meg. Az anyák dolga, hogy a család gördülékenyen működjön. Sokszor rengeteg más szerep mellett. Azt is megtudtam, hogy Európában főleg a virág és ajándékkereskedők népszerűsítették az ünnepet, viszont mi anyák nagyon jól tudjuk és érezzük, hogy a világ legnagyobb kincsét már megkapjuk, amikor gyermekeinket először megpillantottuk. És ezt az érzést semmilyen más tárgyi ajándék nem tudja felülmúlni. Éppen ezért az iskolák, óvodás és elemi osztályos diákjai most apró kezükkel, tiszta szívükkel és szeretettel készültek erre a meghitt alkalomra, hogy verseikkel, dalaikkal és kedves műsorukkal köszöntsék az édesanyákat és nagymamákat. Az anyák napja ugyanis nem csak az édesanyákról, hanem a nagymamákról is szól, és szeretettel köszöntjük őket is, és köszönjük nekik, akik bölcsességükkel, türelmükkel és odaadásukkal generációkon át adják tovább a szeretet erejét. Kívánom, hogy ezen a napon, ez a nap hozzon sok örömet, megpillanatot és szeretetteljes ölelést önöknek. Érezzék ma és az év minden napján, hogy milyen fontosak, pótolhatatlanok családjuk és gyermekeik életében. Kérem, először fogadják szeretettel az óvodást.
vagyunk rajta. Jóságos két szemek, könnyeknek mindazon, mint a fényes igaz, mindig mosolyognak. Kis Jenő, anyád szemében ott a nap, sugaraid rád hullanak, hogy nőj te szépen. Anyád szemében ott a hold, beteg, ha voltál rád hajol a lázas éjben. Anyád szemében ott a víz, könycsepp, ha okad félre víz, jaj, baj, ne érje. Anyád szemében ott a tűz, ha csüggedné a szívedbe tűz, lobogjon ég.